Több mint 2 millió forintnyi segítség érkezett már a Szolnok Segít programba. Ez azért is rendkívüli, mert jellemzően magánszemélyektől, baráti, munkahelyi közösségektől, civil szerveződésektől érkezik adomány. Ezek értéke 3-15 ezer forint közé tehető. A támogatók többsége anonim szeretne maradni. A Humán Szolgáltató Központ adatai szerint a felajánlások látható módon februárban szaporodtak meg. Napi Jó tett című sorozatunk és a Facebook megosztások nyomán. A segítségre várók többsége azonban szégyelli helyzetét, így sokan nem vállalják fel ilyen módon a nyilvánosságot, még akkor sem, ha tudják, hogy kevesebb az esélyük a segítségre. Az ő történetük a szolnoksegít.hu oldalon olvasható, hangsúlyozta a Humán Szolgáltató Központ igazgatója. Ezen a héten Zoltán fényképezőgépet és előhívó felszerelést kapott Gulyás Istvánné Évától. Ugyancsak Éva ajánlott fel több zsák ruhát rászoruló családoknak. Kriszti néni, a 25 éve működő idősklub vezetője, 50 darab szép irodalmi témájú könyvet vett át Bertalan Sándorné adományaként, melynek segítségével saját könyvtárszolgáltatást indít a klub. Játékokat és ruhákat ajánlott gyermekes családoknak egy szolnoki férfi, míg egy hölgy kanapét és sarokülő garnitúrát adna, más felajánlások között pedig szerepel szőnyeg, színes televízió és centrifuga. A Prizma Színjátszó Társulat következő színdarabjához kapott kellékeket egy idős házaspártól. A 12 méter hosszú vastag kötelet az országos színjátszó találkozón bemutatandó előadáshoz használja fel a társulat. A szolnokiak pénzbeli segítségével sikerült feltölteni a korábban kapott üres gázpalackokat. További 2 palack azonban még feltöltésre vár. Egy segítő férfi most ismét hajléktalanokat támogat azzal, hogy 30 darab ételhordót adományozott a nappali melegedőnek. A Szolnoki Főiskola dolgozói és diákjai pedig gyűjtésbe kezdtek. A felajánlásokat továbbra is a Humán Szolgáltató Központban várják.